Kisfilmünknek az a célja, hogy bemutassa a 2007-ben Európai Unió által alakított jogi szervezeti formát, az EGTC-t. Filmünk készítésekor még csak 8 EGTC-t jegyezte be szerte Európában, ezek közül egy a szlovák-magyar határon is átnyúló Isszer-Granum szervezet, amely már most úgy működik, mint egy határon átnyúló megye. A többi 7 EGTC Európa szerte található, közös sajátosságuk, hogy legalább 2 országot érintenek. Az EGTC-k forradalmi változást eredményeznek a határon átnyúló projektek esetében, hiszen az előzményének számító eurórégiókhoz képest az a legnagyobb előnye, hogy a határ mindkét oldalán bejegyzett jogi személyként tud megjelenni. Az EGTC az egy minőségileg magasabb forma lehetne az eurórégióhoz képest, legalábbis a jelenlegi működés, mert ugye a kettő nem feltétlenül ugyanarra a célra jön létre, tehát nem az EGTC nem az eurórégiókból fakad feltétlen, legalábbis nem lehet ezt nem egy egyenes következménye. Az EGTC formán belül, tehát a jogi lehetőségei az, hogy mind a két országban ez egy jogi személynek minősül. Ez teszi lehetővé számára, hogy intézményeket tartson fent, vállalkozásokat működtessen és embereket alkalmazzon. Ami nagy gond az eurórégióban, hogy nem lehet a határon átvinni a támogatásokat. Tehát annak ellenére, hogy az eurórégió szlovákiai része kapott közvetlen támogatást, ezeket a támogatásokat itt kellett elkölteni, és nem volt olyan hatása, mint ami az EGTC-ben érezhető. Azért hoztuk létre az EGTC-t, mert korábban eurórégióként próbáltunk meg együttműködni, és azt gondoltuk, hogy olyan szervezetre lenne szükség, ami minden országban jogképes, és projekteket tud benyújtani, anélkül, hogy külön-külön kellene ezeknek az önkormányzatoknak, önkormányzati társulásoknak pályázniuk, hogy együtt valósíthassuk meg ennek a területnek a komplex gazdasági fejlesztését. Az egyes országok szabályozása nem teljesen egyforma, hiszen az Unió minden tagállamának saját magának kellett megalkotni az EGTC-kre vonatkozó jogi szabályozást. A jogi természetét tekintve a magyar szabályozás, most csak erről szeretnénk már beszélni, közjogi jelleget öltött, és jellemzően non-profit szférába terelte az egész EGTC szervezetet. Tulajdonképpen ezzel egy közérdekű tevékenységi kategóriát adott ennek a szervezetnek, és olyan minimális szervezeti kereteket határozott meg számára ez a közgyűlés és az igazgató, mint szervek, amely mellett az EGTC céljai elérése érdekében rendkívül hatékonyan alakíthatja ki szervezetét. A szlovák értelmezés szerint az EGTC az leginkább a projekttársulásra hasonlít, egy konkrét célra jön létre, ahogy egy cég mondjuk meghatároz azt, hogy milyen tevékenységet vagy esetleg tevékenységeket kíván folytatni, úgy egy EGTC-nek is deklarálnia kell az alapszabályában azt, hogy milyen konkrét fejlesztési célra jött létre. Ráadásul van egy olyan szigorító záradék is a jogszabályban, ami azt mondja, hogy egy éven belül nem valósítja meg ezt a projekt célt, akkor a szlovák minisztérium, mint eljáró hatóság kezdeményezheti az EGTC megszüntetését. A szlovák részről a magyar székhelyű EGTC-k jóváhagyási eljárása nagyon kedvezően, gyorsan működik, sokkal hamarabb bejegyeznek egy EGTC-t, mint Magyarországon. Az elfogadott aláírt dokumentum az nem ugyanaz, mint amit Romániában kérnek, és hát más az eljárás is, nálunk csak a fővárosi bírósághoz kell benyújtani, Romániában pedig több minisztériumnak is vizsgálni kell azt, hogy megfelel-e az önkormányzati társulás, vagy az EGTC annak a rendeletnek, amit a román kormány hozott ebben a tárgyban. Mire kell hangsúlyt fektetni egy EGTC alapításakor? Egy EGTC alapításnál el kell gondolkozni az identitásán, a stratégián, a működtetésén, az irányítási, vezetési kérdéseken, a humán erőforrás kérdéseken. Rendkívül fontos szempontok ezek, és ezek alapos átgondolása, elemzése nélkül egy EGTC nem fog jól működni. Az EGTC az eurórégióval szemben egy kötött forma. Ennek a működését biztosítani kell, finanszírozni kell. A mi számításaink szerint egy kisebb kiterjedésű EGTC-nek az éves működési költségei elérik a 4-5 millió forintot. Úgy, hogy ráadásul bevételt ugye nem termel, tehát az EGTC-k létrehozása az minden esetben finanszírozási kényszert jelent, miközben bevételt nem szükségszerűen. Tehát vannak olyan akadályok, ami miatt én az EGTC alapítási szándékkal rendelkező helyi
szereplőket óvatosságra inteném, gondolják meg jól, hogy azok a kérdések, amiket ők közösen meg szeretnének oldani, azok valóban igényelnek-e ilyen szintű intézményesülést. Hogyha intézményesülést igényelnek, akkor az EGTC a megfelelő mód ennek a problémának az ellátása, és a harmadik dolog pedig, hogy képesek-e és hajlandóak-e finanszírozni az EGTC működését akkor is, hogyha nincsenek nyertes projektek, mert nyertes projektekből egyébként EGTC-t finanszírozni, működtetni nem lehet. Az alapítás feltételei, hogy jogszerűség, jogbiztonság határolja, és ne lehessen belenyúlni politikai eszközökkel. Mi a SZESZKI révén ezen dolgozunk, talán részben azért is feljogosítva, mert mi jegyeztük be Európa első működő EGTC-jét. Amint azt hallhatták, az EGTC-k alapítására az érdeklődő önkormányzatok intézményi segítséget kaphatnak egy kimondottan erre a célra létrehozó civil szervezettől, a SZESZKI-től. Az első ilyen segítő szolgálat Franciaországban jött létre MOT néven. Érdekessége, hogy az alapító önkormányzatokon kívül már a francia állam is szerepet vállalt benne. A MOT hatható segítségével létrehozott hasonló célokért dolgozó közép-európai iroda, a SZESZKI áll az önkormányzatok rendelkezésére. Az egyes intézményeken belül meglévő kapacitásokat, azokat sokkal gazdaságosabban lehet felhasználni. Magyar-szlovák határ esetében a két Komárom működtet összesen mondjuk 10 középiskolát, pontos számot nem tudok, amelyek között akár profil átfedés is lehetséges, és sokkal gazdaságosabban működtethetnék ezeket az iskolákat, hogyha mondjuk az azonos profilú iskolákat közösen működtetnék, tehát nem lenne két külön iskola, mondjuk kereskedelmi iskola, hanem egy kereskedelmi iskola volna, csak abban magyar és szlovák oktatás is folyna. Ez egyrészt az ott tanuló diákoknak az elhelyezkedési esélyét is javítja, hiszen két nyelven tanulják meg ugyanazt, másrészt pedig az iskola fenntartásával kapcsolatos költségeket is csökkenti. Például Esztergom és Párkány esetében egy ilyen komplementaritás figyelhető meg, hogy Párkányban nincs kórház. Van egy rendelőintézet, de kórház nincs. Minimális műtéti beavatkozásokat el tudnak végezni, de ott jelentős műtétekre nem kerülhet sor. Esztergomban van egy kórház, minden gond nélkül el tudná látni a Párkány környéki betegeket is, azokban az esetekben, amikor a párkányi rendelőintézet ezt nem tudja megtenni. Ez sürgős esetekben a legnyilvánvalóbb, tehát egy veszélyeztetett terhesség esetében egy szülésnél, egy infarktusnál vagy egy balesetnél, de ez mondjuk olyan betegségek esetében is megoldást jelenthet, ahol az utazás mondjuk az adott beteg számára nagyon komoly problémát jelent, 50 kilométerre kell utazni mondjuk Érsekújvárba, helyett 3 kilométerre van egy kórház, ahol ezt a betegséget kezelni tudják. De az, hogy egy határon átnyúló jelleggel bármilyen intézményeket működtetni tudjak, erre nem ad más lehetőséget a két országnak a jogrendje, mint az EGTC-t. Az EGTC átveheti a párkányi rendelőintézetet. Az esztergomi kórház nem veheti át. Ezen kívül még az élet számos területén nyújthat hatékony segítséget az EGTC. Vállalkozási területen is nagyon széles körű együttműködésre nyílik lehetőség, hiszen olyan piac van mellettünk, korábban a gazdasági kapcsolataink és a határon túlra tevődtek, Szatmárnémetit szeretném itt példaként említeni, ami egy Nyíregyházához hasonló nagyváros, és mi tőle csak 30 kilométerre vagyunk, tehát az itteni termékeket, amiket megtermelnek az emberek, nyugodtan el lehetne juttatni a szatmárnémeti piacra, és ezzel az itteni embereknek is megélhetést lehetne biztosítani. Természetesen az ottan megtermelt termékeket, amik nálunk nem találhatóak meg, azokat pedig el lehetne az itteni piacokra hozni. És hogyha az EGTC ki tudná azt a programot dolgozni, hogy hogyan lehetne átjárni a határon túlra, úgy összehangolni a menetrendeket, akár a busz, akár a vasúti menetrendet, amivel lehetővé lehetne tenni az átjárást, akkor innen erről a területről felszívhatna a közelben lévő nagyváros munkaerőt, és ezzel az itt élőknek is a boldogulását tudná segíteni. Ez nagyon nehéz kiemelni azt a kettőt, abból a 20-ból, amiben nyomon gondolkodunk, de mindenképp a foglalkoztatóhely és a hulladékgazdálkodás azok, amikkel nagyon komolyan kellene foglalkozni. Természetesen az előbb említett két nagyon nagy programokon, a vízgazdálkodásnak és a hidakon túl,
ezeket úgy gondolom, hogy egy energia átszállítás, mi eleve úgy terveztük a gázportot, és úgy is építettük meg az Ipoly balpartján, hogy bármikor át tudunk vinni. Így készítettük el a Szobi vízbázist, hogy bármikor át tudunk vinni szlovák oldalra egészséges jó vizet. Azt kell mondjam, hogy ebben nagyon jó lenne együtt gondolkodni, amikor a természetet éljük, a tájat éljük, és az ott élőket próbáljuk egymáshoz közelíteni, egymásra hangolni. Som presvedčený aj pre budovanie takej tej vnútornej súdržnosti Európskej únie, ktorá je založená vlastne na poznaní, na vzájomnom poznaní sa ľudí, poznaní sa miest medzi sebou, národov. Myslím si, že toto je správna cesta na to, aby sa budovala naozaj silná Európska únia. 2007-től az Európai Unió 3 fő pillért határozott meg az elmaradott térségek fejlesztése érdekében. 1. A versenyképesség növelése, 2. A konvergencia, és 3. A területi együttműködés. Az európai területi együttműködés keretében immár 8 milliárd euró áll a rendelkezésre. Az EGTC-k egyik nagy előnye, hogy segítségükkel könnyebben hozzá lehet férni uniós forrásokhoz, tehát ETE támogatásokra is tudnak pályázni. Az európai területi együttműködési programokban más pályázóknál kedvezőbb feltételekkel vehet részt. Hát még egy hagyományos önkormányzatok közötti együttműködési projekt az 0 pontról indul, addig egy EGTC automatikus 25-30 pontot már megszerez, csak az, hogy EGTC-ként nyújtja be a pályázatot, és valójában az EGTC az Európai Területi Együttműködési Programoknak a fogadására lett kitalálva. Európske zoskupenie územnej spolupráce je veľmi silný nástroj na spoluprácu medzi verejnými subjektami, medzi ľuďmi, jednak v oblasti pohraničia na riešenie problémov v oblasti dopravy alebo rozvoja cestovného ruchu alebo konkrétnych projektov, aj v oblasti, dá sa povedať, osobných szociálnych služieb. Az Európai Unió azt is meghatározza, hogy mely területeket lehet az ETE keretében támogatni. A térképen is látható, hogy Szlovákiának például a teljes területe ebbe a kategóriába esik, de Magyarország jelentős része is jogosult ilyen támogatások fogadására. Románia keleti megyéi számára is nyitott a lehetőség, a tervek szerint Szerbia Magyarországhoz és Romániához közeleső régiói is bevonhatók lesznek a jövőben. EGTC alapítására csak 2007-től van mód, tehát ez egy igen új lehetőség. Eddig Európában összesen 8 EGTC alakult meg, ebből egy Szlovákia és Magyarország határán, Isztergránum néven, amely 47 magyar és 39 szlovák önkormányzat közreműködésével jött létre. Napjainkban több EGTC bejegyzése is folyamatban van a szlovák-magyar határ mentén, mint például a Pons-Danubi Komárom-Komárnó térségében, a Fairies Garden Győr-Moson-Magyaróvár Szamorin térségében. Az eddigi legnagyobb EGTC, melynek már megkezdődött a regisztrálása, 4 megyét ölel fel, kettőt a szlovák és a magyar oldalról. 2007 óta bejegyzés alatt áll az Ung-Tisza Tour EGTC, amely 4 országot érint. Szlovákiát, Magyarországot, Ukrajnát és Romániát. Érdekessége, hogy kárpátaljai önkormányzatok is tagjai, noha Ukrajna nem Európai Uniós ország, erre mégis lehetőséget ad az EGTC-ről szóló EK rendelet. A román-magyar-szerb 3-as határnál alakult meg a Bánát Triplex Konfínium 74 önkormányzat bevonásával. Határaink mentén sok lehetőség nyílik EGTC-k alapítására, elsősorban a nagy vonzáskörzettel rendelkező nagyvárosok térségében, melyek egyelőre kevéssé éreztetik hatásukat a határ másik oldalán.